Balatonfürdvár a déli part szinte közepén helyezkedik el, tehát mind a keleti, mind a nyugati medencéből könnyen elérhető, illetve egy megállási pont lehet a két medence között, akár továbbhajózásra, vagy egy túrázás alkalmával. A Bahart kikötő 900 méterrel helyezkedik el, és sétatávolságra, tehát nagyon szeretik is a hajós vendégeink, akár csak este kisétálni a Kvassai sétányra. Minden hajót mérettől, meghajtástól függetlenül szeretettel látunk a kikötőnkben. Aki autóval, vagy gyalog, biciklivel, vagy bármilyen eszközzel érkezik, ők is szabadon használhatják a bejáró betonmólónkat, illetve nagyon nagy előny szerintem, hogy a Bahart kikötőtől, ami 900 méterre van, végig tud sétálni, be tud sétálni a mi mólószárunkra, meg tud pihenni egy padon, vagy akár tovább is tud menni a Kutyás strandra, illetve a strandra is. A kikötővel teljesen elkészültünk, az összes kamerarendszer, pontonok, mérőórák, minden fel van telepítve. Kint még egy bistrót akarunk létrehozni, szintén nem csak a hajósoknak, hanem mindenkinek, aki Földvárra látogat. A Balatonon hosszú évek óta hajóhelyhiány van, a déli parton kiemelten hajóhelyhiány van, nagyon hosszú várólisták vannak, és 2004 óta erre a partszakaszra volt kijelölve kikötő építésre alkalmas terület, és mi ezt próbáltuk létrehozni, illetve sikerült is létrehozni itt egy olyan kikötőt, ahol szabadon bejárhat mindenki, kivétel nyilván a keresztmólókhoz, ahol már csak a hajótulajdonosok. 175 hajóhely, 18 vendéghelyünk van, ezzel kiemelkedőek vagyunk a Balatonon. Általában nem szokott ennyi vendéghelye lenni egy kikötőnek, ez is problémát szokott okozni, de nálunk ez is megoldott. Egyelőre még térítésmentesen használhatják az áramszolgáltatást, tehát az elektromos hajók tudnak tölteni, vitorláshajók szintén fel tudnak csatlakozni az áramhálózatunkra. Széles nagy hajóhelyek befogadására is alkalmas a kikötőnk, akár katamaránokat is tudunk fogadni, illetve 120-as víznél 210 centi mélyre kotortunk, tehát a vitorlások is biztonsággal be tudnak hozzánk hajózni. Van nálunk sólyázási lehetőség, a strandon vízisporttelep a gyerekeknek, vízibicikli kölcsönző, SUP kölcsönző, remek büféink vannak itt kint, illetve a mi bistrónk is épül. Jövő évtől akár a Mihálykovics kupára, akár a Kékszalagra szeretettel várjuk a hajósokat, mert tudjuk őket fogadni, illetve lesznek vendéghelyeink, ahol tudnak parkolni egy, akár több éjszakára is. Nagyon pozitívak a visszajelzések, mind a strandolók, mind a kikötőt használó hajósok imádják ezt a kombót, mert a kikötő és a strand tökéletesen elfér egymás mellett, ahogy az idő is már igazolja, és a strandolók szeretik nézni a kikötőt, illetve szabadon bejárni a betonmólónkra, nézegetni a vitorlásokat, elektromos hajókat, illetve hajósok is nagyon szeretnek itt megpihenni nálunk. Augusztus 15-én, 16-án és 17-én lesz egy nagyszabású koncertsorozatunk, egy víziszínpadról fognak zenélni különböző együttesek. Ez mind a kikötő bérlők hajósoknak, vendéghajósoknak és a partot élvező nyaralóknak és strandolóknak is egyaránt szól.